29. alkalommal is összesereglettek a neves magyar étel a halászlé szerelmesei, hogy egy igazi közösségi programmal ünnepeljék ezt a valóban különleges fogást. Az újbudai önkormányzat által támogatott egésznapos fesztiválon tiszteletét tette Simicskó István honvédelmi miniszter, az esemény fővédnöke. Hoffmann Tamás polgármester, valamint a kerület több képviselője is. Itt vagyunk, főztük a halászlevet és osztottuk is. Nagyon finom volt, én magam is megkóstoltam. Úgyhogy azt mondják az emberek, hogy jobb, mint a tavalyi, tehát mindig lehet még jobbat készíteni. Úgyhogy öröm, hogy ilyen sokan összejövünk itt mindig évről évre, és a közösségépítésnek egy újabb állomását élhetjük meg. Úgyhogy én örülök, hogy itt lehetek. Az emberek is úgy látom, hogy jól fogadják, nagyon sok csapat nevezett, és ilyenkor egy picit abból a hétköznapi rohanásból megállunk, és együtt vagyunk, egymásra figyelünk, beszélgetünk egy halászlé elfogyasztása közben. Kerületünk országgyűlési képviselője Simicskó István és segítői több száz adag ételt osztottak szét ezen a napon. Az esemény előtt azt is meghirdették a közösségi médiában, hogy azoknak is vihetnek a halászléből, akik nem tudtak eljönni Gazdagrétre. Volt, aki szomszédjának, rászoruló ismerőseinek vitt az ingyenes fogásból. 29 alkalom az egy nagyon komoly hagyomány, amely kötelez is minket arra, hogy ezeket folytassuk időről időre, meg hogy szervezzünk, ha lehetőség van még rá egyáltalán olyan programokat, ahol közösségépítésre lehetőség van, akár ilyen módon, akár más jellegű programokkal. A főzőverseny zsűrije Karinti Márton, Hőnyi Gyula és a zsűri elnöke Kulcsere János 2017-ben is megtalálta a legjobb főzetet. Érdekesség, hogy a fődíjat egy olyan résztvevő hozta el, aki először nevezett az ország legnagyobb hagyománnyal rendelkező halászlé főzőversenyére. A nyertes Németh Gyula! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Természetesen nem csak az első helyezett, hanem több igazán minőségi halászlevet készítő is sok szép nyereményben részesült. A támogatók által felajánlott díjakat Hoffmann Tamás polgármestertől vehették át a legjobbnak.